Ma reggel a tökéletességen és a sebezhetőségen kezdtem el gondolkodni. Nem tudom, hogy ti hogy álltok a tökéletességgel, meg a sebezhetőséggel. És eszembe jutott, hogy mennyire akartam mindig is tökéletes lenni, tökéletesen csinálni mindent. Amikor először hallottam a sebezhetőségről, nem is tudtam vele mit kezdeni, és ahogy visszatekintek, látom, hogy igazából mindannyiunkat beprogramoztak a tökéletességre, és mindenben tökéletességre törekszünk a munkában, önmagunkkal szemben nagyon szigorúak vagyunk, a kapcsolatainkban, vagy éppen mást akarunk tökéletesre formálni. Valahogy, mintha ez egy alapértelmezett beállításunk lenne. Például egy fotó. Addig nem jó, amíg nem tökéletes. Az arc, a ruha, a póz. De mi is a tökéletesség? Mennyi nézőpont és kondicionálás van mögötte? Elvárták, vagy elvárjuk magunktól, hogy mindig kifelé a tökéletességet mutassuk. Minden oké, minden szuper. De mi történik, ha megengedem magamnak a sebezhetőséget? Valószínűleg előjönnek az ítéletek. A felénk irányuló ítéletek. És az ítéletekről megvannak a nézőpontjaink. Hát ki szereti, ha ítélkeznek rajta? Hát tegye fel a kezét. Az ítéletekkel viszont tudjátok, hogy csak az a baj, idézőjelben, vagy éppen nem is baj, hanem jó, hogy nem is rólunk szólnak. Mindig az ítélkezéről szólnak. Mert valószínűleg csak egy tükröt mutatunk neki, ő arra reagál. Ezt elfogadni időbe telik. Mire erre rájössz? Nekem is idő volt. Van, akinek rövidebb idő, van, akinek hosszabb idő. De amikor ezen túllépsz, és rájössz, hogy igazából ez csak így működik, és ebben nincs semmi baj, az egy hihetetlenül felszabadító érzés. És tudod mit? Mindenki egyedi és tökéletes, úgy, ahogy van. Te is egy igazi kincs vagy, egy csoda. Nincs még egy olyan ember, mint te. Nincs két egyforma ember a világon. Úgyhogy én már leadtam a tökéletességet, és ennek egy nagyon ékes bizonyítéka volt most, mikor Hazafi Erzsébet barátnőmmel a táborunkat szervezzük, hogy a tökéletlen videót is fölraktuk a YouTube-ra is. Megcsináltuk, nem érdekelt, nem volt még gondolatunk se, forgatókönyvünk se a videóról, ahogy esett, úgy puffant. A másik, hogy amikor, ilyen személyes példa, hogy amikor az ember tökéletes akar lenni, akár egy randi, vagy bárhol, vagy egy munka, mi ez, amikor elmész felvételizni munkára, interjúra. És nekem nagyon érdekes tükör volt egyszer, mikor én is készültem valami programra, és hát mindent megcsináltam, szuper, és akkor azt a bókot kaptam, hogy milyen szép a szemöldököm. Hát mondom, az egészből csak itt a szemöldököm, ennyi. Tehát, hogy igazából ebbe is csak azt kell meglátni, hogy emberek egy bizonyos dologra fókuszálnak. Lehet, hogy a szemed szép, lehet, hogy a szád, lehet a hajad, nem tudom. Tehát, hogy mi sokkal nagyobb körítést rakunk meg, és sokkal tökéletesebbek akarunk lenni, pedig a természetesség a sokkal jobb, mint a tökéletesség. Nem tudom, ti hogy álltok ebben a tökéletességgel, és mennyire engeditek meg a sebezhetőségeteket. Úgy érdemes elgondolkozni rajta. Sziasztok!